Hát ilyen, koszos. Az nem szép. De nem ilyennel jöttünk. Nézd, a kamion, aki nem is zárt. Ott már megy egy vonat kifelé. Egy kamion. Ő nem egy de... Hé, fölmegyünk az emeletre. Hogy? De nem, csak azok mennek. Mi is megyünk fel az Mi emeletre? is megyünk fel. Látod? Aha. És itt van egy lépcső, hogy lelássam. Belülről nagyon szép, de kívülről meg nem. Általában ilyen igaz a benne. Mi a másik vonatra nem fértek föl? Ki fene tudja. Lehet, hogy azért küldtük ezt